Remélem jól érezdik a mai nap magukat. A játék vezetője a Csala Feri. Ő ismerteti a szabályokat. Azt kell megvélni, akkor Átadom a szót. Na, úgy döntöttünk, közös megbeszélés alapján, hogy 14 jelentkező van. És az első körben össze lesznek sorsolva az emberek, ebből 7 ember ki fog esni. A 7 győztes utána mindenki játszik mindenkinek. 2 győztes játszmányt kell venni, tehát az azt jelenti, hogy 7 napig elmenti a statisztikát. Itt vannak a sapkában a nevek, össze vannak hajtva. A Domján Ferike majd össze fogja választani. Ő fogja kirúzni, választítani, hogy ki hívja. A Domján. A két Domján megköszkéntje teljesen mindegy. Na Ferike, gyere! Tessék, pont Majzinger József. Kicsoda? Próbálnak már meg ingyen. Minden, Majzinger József. Az megittam mindet. Széja is. Gyere! Itt van a De azt üljél lefele, mert téged húztak ki. Hát ül. Hát de már mondd meg, már üljük ő befele. EU van ez a jó szituáció belőle. Friss nyugdíja. Csöndben legyünk itt meg! Csöndbe! Az Úristen. Kocsis Krisztina. Forra István. Nincs Horváth húzom. Itt a kártya. Csorba Péter. Bujáki Ferenc. Fejős József. Laci Imre. Széke József. Széke József. Nőke nincsen. Bátori. Ez már eldűlt. Már mögnyeltek egy meccsöt átérni. Még Jóska sincs ide, hogy érdekes vagy, gyerekes is. Gajdán Attila. Jól fel. Nekem nagyon jó a Szőke Jóska. Én őt várom, hogy bűjjön. Csorba Ferenc. Mondta. Hogy eljöttök. Valamon a helyen. Valamon a helyen. Domján Zsé. Ez sincs. Hova mész? Még nem mész? Hát gyere már így. Gyöngyösi Jó. Mi a házban? Jó, lesz. Még az. Akkor én erőnyel